Sziasztok! Mivel ismét eltelt egy hónap, a mai videóban végigmegyünk azon, hogy mire és mennyit költöttem júliusban, illetve elkészítjük közösen az augusztusi költségvetésemet is, és egy pár információt megosztok arról is, hogy hogyan halad a vállalkozásom, szóval tartsatok velem, hogyha érdekel titeket ez a téma. Ha esetleg ez az első videó, amit látsz tőlem, akkor azért bemutatkoznék. Engem Melinek hívnak, 24 éves vagyok, Budapesten dolgozok könyvelőként, és a párommal élek együtt egy albérletben. Először is kezdeném azzal, ami talán a legfeltűnőbb, mert itt van a kezemben. Már hónapok óta tervezem, hogy most már tényleg beruházok egy rendesebb mikrofonra, mert az előző az egy ilyen 2000 forintos sínes darab volt, és igazából szerintem rosszabb volt a hangja, mint az iPhone-omnak a saját mikrofonjának. Ez viszont egy DJI Mic Mini 2, úgyhogy még most próbálgatom, ma reggel érkezett meg, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz így a hang. Remélem, hogy sokkal jobb, és hogy ez majd biztat arra, hogy még több videót készítsek, mert ugye nem azon múlik, hogy mennyire visszhangzik éppen a helység, meg hogy mennyire vannak zajok, mert most például volt múlt héten betonozták a folyosókat, szóval az nagyon hangos volt, illetve ez a konyha egyébként eléggé visszhangzik is, amit biztos hallottatok ugye az előző videókban, amiket még csak a telefonommal vettem fel. Szóval kíváncsi vagyok, hogy mit mondatok, hogy milyen így a mikrofonnal. Ez viszont már csak az augusztusi költségvetésben lesz benne, mert tegnap augusztus 2-án rendeltem, szóval az majd a következő ilyen havi összefoglaló videónak lesz az egyik kiadása. Még mielőtt rátérnék a konkrét számokra, szeretném megemlíteni, hogy mi volt a legjobb, illetve a legrosszabb az előző hónapban, tehát júliusban. Szerencsére elég sok jó dolog történt, úgyhogy nem tudok csak egyet választani. Az egyik, hogy most már hivatalosan is egyéni vállalkozó vagyok, ezt említettem a féléves összegzőben is, de azért említem itt is, hiszen ezzel kapcsolatban is azért lesznek kiadások. Július 14-e óta most már egyéni vállalkozó vagyok, ugye másodállásban, főállásban ugye könyvelőként dolgozok egy SSC-nél. Szerencsére nagyon szimpatikus a könyvelő, akit találtam végül, és teljesen gördülékenyen ment az egyéni vállalkozásnak az elindítása. Ha egy kicsit pirosnak tűnök, akkor az azért van egyébként, mert tegnap a tűzőnapon gerebéztem a 37-38 fokban, ezt inkább nem részletezném. A apukáméknak volt a szülinapi ünneplése, és még a vendégek érkezése előtt kellett egy kicsit gerebézni. Nem gondoltam rá, hogy a napon leszek, de így alakult, szóval most lett egy kis színem. Aztán majd úgyis megyünk Olaszországba, akkor meg biztos, hogy még több színem lesz. Miután a vállalkozást elindítottam, utána már az Etsy boltot is meg tudtam nyitni. Egyébként elvileg úgy is el lehet indítani, hogy még nem vagy vállalkozó, de szerettem volna, hogy az elejétől kezdve rendesen legyen az egész lepapírozva. Szóval inkább megvártam, amíg a könyvelő elindítja az egyéni vállalkozást, illetve kellett ugye ilyen közösségi adószámot is igényelni. Szóval miután ez meglett, utána már biztos volt, hogy el tudom indítani az Etsy boltomat, de egyébként nem volt probléma, hogy még erre várni kellett, mert rengeteg dolog volt még aközött, hogy egyáltalán befejezzem a tervezőt odáig, hogy ki tudjam rakni a terméket. Gondolom nem sokatok ismeri azt, hogy mi kell ahhoz, hogy egy Etsy boltot elindíts. Na nem a regisztráció, meg a bolt nyitása volt nagyon sok idő, hanem amíg összeraktam hozzá a szükséges képeket. Ugye egyrészt kell egy logó, meg van egy ilyen banner, ami a boltodnak így a tetején van, akkor ezen kívül kell egy PDF, amiben benne van a link, ami a digitális termékedhez vezet, mert maximum 25 megabyte lehet az a fájl, amit feltöltesz, és általában aki digitális terméket árul, annak azért ez nagyobb szokott lenni, illetve én ugye egy Google Sheets alapú pénzügyi tervezőt árulok, amihez egy link tartozik, és azt nem tudom ugye máshogy feltölteni, csak hogyha benne van egy PDF-ben. Szóval kell egy ilyen PDF is, illetve magának a terméknek a képei, amik alapján ugye általában a vevők megveszik a terméket, ami ugye bemutatja, hogy mit tud, mire érdemes figyelni. Lehet 2 videót is feltölteni, ami bemutatja a terméket, ilyen 15 másodperces videókat. Szóval azért ez sok idő volt, amíg kitaláltam, hogy mi legyen a képeken, illetve így elrendezgettem, és mivel eléggé perfekcionista vagyok, nem akartam valami gagyit feltölteni, hiszen ha gagyi a dizájnja a boltnak, akkor
nem tudom, hogy mit vár az ember magától a termékektől, amiket feltölt az eladó, szóval szerettem volna azért így esztétikus képeket feltölteni. Lényeg a lényegben, hogy elég sok idő volt, amíg ezeket megcsináltam, és ugye ezt mind azután tudtam megcsinálni, hogy maga a tervezőkészlet, illetve végül készítettem egy ilyen mintaadatokkal kitöltött tervezőt is, hogy ugye aki megvásárolja, lássa, hogy nagyjából hogy fog kinézni egyrészt, mert ugye a diagramok csak akkor lesznek ilyen szép színesek, hogyha ki van töltve. Másrészt, hogy ha esetleg elakad, hogy mit hova írjon, akkor ott ez egy jó kiinduló pont. Szóval azt is meg kellett csinálnom úgy, hogy ugye azért legyen értelme az adatoknak, amiket beírok, és az is viszonylag sok idő volt, illetve ugye kellett készítenem egy üres verziót, ami maga a termék. Egy héttel ezelőtt viszont végre megnyitottam a boltot, és nagyon örülök neki, mert már 30 vásárlóm volt, szóval köszönöm szépen innen mindenkinek a bizalmat, és ha esetleg érdekel titeket, akkor lent lesz a leírásban a link hozzá, illetve szerettem volna egy kuponkódot így a YouTube nézőimnek is készíteni, szóval, hogyha a Meli50 kuponkódot használjátok, akkor 50% kedvezményt kaptok a tervezőre. Szóval, ha érdekel titeket, akkor a link a leírásban, illetve a Meli50 kuponkódot tudjátok használni. A vállalkozással kapcsolatos dolgokon kívül, ami még nagy pozitívum volt, hogy igyekeztem több időt szánni olyan dolgokra, amiket mostanában elhanyagoltam. Például az egyik barátnőmmel végre elmentünk kávézni, illetve a párommal is több közös programot csináltunk, de egyébként ezt az is befolyásolja, hogy a párom hogy dolgozik, mert sokszor ő is dolgozik hétvégén, szóval azért nem mindig egyszerű kitalálni, hogy mikor van közös időnk, de például felmentünk a Citadellára, megnéztük ugye, hogy most felújították, ami nagyon jó volt még így a 40 fok előtt, mert most éppen ilyen 36-37 fok körül van szerintem. Szóval még azelőtt, hogy ilyen nagyon nagy kánikula lett volna, felmentünk és megnéztük. A legrosszabb dolog pedig azért nem a világ vége, ez pedig az, hogy egy kicsit az alvást háttérbe helyeztem, nem annyira, hogy most ilyen 2-3 órákat aludtam volna, de azért én úgy veszem észre, hogy egy ilyen 8-9 óra alvás az, ami nekem optimális, és inkább ilyen 6-7 az, ami mostanában összejött, de úgy vagyok vele, hogy ez ideiglenes, és nem lesz így azért hónapokig, csak ugye mind a vállalkozás elindítása, illetve amíg még egy csomó dolgot így tanulok folyamatosan, és ugye sok időbe telik, még azért így a vágás is, hogy addig van ez a kicsit ilyen alvás megvonásos állapot, de nagyon várom például most augusztusban, ugye megyünk Palermóba 4 vagy 5 napra, azt nagyon várom, hogy egy kis pihi legyen, mert egész nyáron nem vettem még ki szabadságot, most már azért érzem, hogy szükségem van rá, csak ugye az is olyan, hogy előtte munkában is, meg most már a mellékállásomban is előre kell dolgozni, hogy ne maradjon ki azért az az időse. Szóval most már nagyon várom ezt az utat, mert nyilván egyrészt kíváncsi vagyok Palermóra, másrészt nagyon érzem, hogy szükségem van egy kis pihenésre. Na de ezután a nagyon hosszú bevezetés után lássuk is a júliusi számokat. Az összes bevételem 700.411 forint lett, ez azért elég jónak számít, mert jóval több, mint maga az alapfizetésem ugye a főállásomból. A számlák és kiadások az 207.125 forint lett, ez szerintem még mindig nem olyan magas, hiszen van, aki 250.000 forintot fizet csak az albérletre, úgyhogy ennek nagyon örülök. Törlesztés 0 forint, a megtakarításból költés 86.208 forint, ugye itt már így az utazással kapcsolatos költségek bejöttek, megtakarításban 364.786 forint ment, ez fantasztikus szerintem továbbra is, és még mindig meg vagyok lepődve, hogy ennyit félre tudok tenni, hiszen ugye ez több, mint a fele a bevételeimnek, szóval nagyon örülök ennek. 128.500 forint ment befektetésekbe. Itt ugye van is egy ilyen diagram, amin látszik, hogy a bevételeimnek mekkora részét takarítottam meg. Itt ugye a megtakarítás és a befektetés is benne van a megtakarított részben, és hogy mennyit költöttem el. Úgyhogy 293.405 forintot költöttem el, és 407.006 forintot, tehát az 58%-át takarítottam meg a bevételeimnek. Ez szerintem elég jónak számít, pláne, hogy azért nem hétjegyű a bevételem, szóval ennek továbbra is nagyon örülök.
Lássuk is akkor alkategóriákra lebontva a kategóriákat. A fizetésemet szokás szerint kitakartam, úgyhogy kezdeném a kamatokkal, 147.189 forint volt, ugye ez az állampapírokból kapott összeg, ez ugye elég soknak számít, viszont azért arra igyekszem figyelni, hogy a kapott kamatoknak az összegét is befektessem, tehát ne csak azt, amit így kitűztem a hónapra, mert csak akkor tud ugye érvényesülni a kamatos kamat. Az egyéb ajándékok, stb. Kategóriába igazából bármilyen bevétel számít. Ez például egy OTP-s jóváírás volt, amit még azt hiszem júniusban kaptam, de csak júliusban vettem észre, hogy megkaptam, úgyhogy inkább nem írtam be utólag, hanem ide júliusra írtam be. Ezt nem is tudom egyébként, hogy miért kaptam, mármint, hogy valami ilyesmi üzenettel küldték, hogy köszönjük a hűségedet, vagy bizalmadat, vagy valami ilyesmi, de ez nem ajánlói bónusz volt, úgyhogy ezért ment ebbe a kategóriába. Ajánlói bónuszokból 38.500 forintot kaptam, ez, ha jól emlékszem, egy gránitos jóváírás volt, igen, egy gránitos, ezt láttam valahol itt, igen, egy gránitos, illetve a többi az light írás volt, szóval köszönöm szépen, akik használták a linkemet, a leírásban találjátok az összes ajánló linkemet, amivel ti is kaptok, illetve én is kapok jóváírást, úgyhogy ezeket használjátok, akkor tudtok engem is támogatni, illetve ti is kaptok vele jóváírást. Szép kártyára, de ugye nem azt szoktam beírni, mennyit kapok, hanem amennyit elköltök. Ezt már korábbi videókban említettem, úgyhogy most nem ismételném el, hogy miért, de összesen 33.670 forintot költöttem el róla. YouTube AdSense és Etsy még ebben a hónapban 0 forint, viszont szerintem most már augusztusban lesz az Etsy-nél bevétel, és lehet, hogy a YouTube AdSense-nél is. Ezt még nem tudom, hogy érdemes-e kiutalni. Olyan 36.000 forint környékén van most a teljes bevétel eddig YouTube AdSense-ből, szóval lehet, hogy érdemes azért várnom, amíg egy kicsit több lesz, hogy ne kelljen ilyen kis összegnél számlát kiállítani, meg ilyesmi. Ha már számlák, a számlák és előfizetésekből a bérleti díj 65.000 forint, a közös költség 17.142 forint, ezek ugye nem változnak, most már jó ideje. A vízrámesőfele 2.400 forint volt, az áram 2.691 forint, gáz 0 forint, az internet rámesőfele 3.730 forint, és a Jettelnél a 2:1-ben csomagom 3.000 forint. Ez ugye egy sajnos már nem elérhető csomag, de egyébként 5 GB internet, illetve 25 perc telefon van benne. Befektetni ugye minden hónapban legalább 110.000 forintot szoktam. Ehhez még hozzájöttek az ajánlói bónuszok, amiből én csak 5 darabot kaphatok, de ti tudjátok továbbra is használni a linket, és ti megkapjátok a bónuszt, csak én nem tudok 5-nél többet egy hónapban megkapni. Megtakarításba a nagy része önerőre ment, 314.786 forint. Igazából itt hónap közben is már egyszer vettem, azt hiszem 100.000 forint, vagy 150.000 forintért fix mapot, mert ugye most ismét kamatvágás volt, és még a 6%-os, azt hiszem fix mapból szerettem volna venni, szóval kiszámoltam, hogy mennyi az, ami valószínűleg megmarad így hónap végén, és akkor ezt meg is vettem még így hónap közben. És vállalkozásra tettem félre 50.000 forintot, egyrészt a könyvelőnek a díja, másrészt tudtam, hogy szeretnék mikrofont is venni, és az Etsy boltnak is van egy díja, amikor megnyitjátok, úgyhogy ezt majd mindjárt megmutatom, hogy mennyi volt végül összesen. Törleszteni ugye nem igazán kell, ez csak egy ilyen technikai kategória, de nem olyan értelemben tartozás. 65.000 forintot adtam meg bevásárlásra keretnek, de nem tudom miért nem emeltem fel 70.000-re vagy 75.000-re, mert ugye előző hónapban is mondtam, hogy hát így szeretünk elsétálni mondjuk a Lidl-be fagyizni, vagy csak unblock venni fagyit, és emiatt egy kicsit magasabb szokott lenni mostanában a bevásárlás, illetve szeretném ezt a keretet egy kicsit megemelni, mert mostanában úgy érzem, hogy már nehezen férünk bele, és nem akarom ezt érezni, hogy bele kell férni ebbe a keretbe, szóval ezt a következő hónapra mindenképpen megemelem, de egyébként pont benne vagyunk, vagy hát 2 forint hiány majdnem benne, 65.002 forintot költöttem rá. Közlekedésre 8.950 forintot költöttem, ez ugye egy BKK bérlet, a kondira szokásos 21.900 forint, ez egy havi bérlet, egyébként ez elég magasnak számít szerintem, de ez van a környéken, és szeretjük ezt a kondit, úgyhogy
legalább valami egészséges dologra költöm, nem mondjuk cigire, vagy ilyesmi. Háztartásra 2880 forintot költöttem. Itt van egy ilyen kis tranzakciókereső, úgyhogy be is tudjuk írni, hogy háztartás, nem is kell igazából az egészet beleírni, hogy mi volt az. Igen, volt egy kokolino öblítő, illetve vettem még nedves törlőt, meg zsepit, hát nem túl izgalmas dolgok, illetve a DM-ben is voltam vásárolni, mert ebben a hónapban is volt ilyen pontsokszorozó kupon, úgyhogy egy pár dolgot, ami így elfogyott, azt vettem. Például ilyen konyhai felülettisztítót, meg mosogatószert, semmi nagyon izgalmas dolgot, úgyhogy ezért lett 2888 forint. Ugye ezt a párommal szoktuk felezni, így a háztartással kapcsolatos dolgokat. Van, amikor nem egyébként, valahogy az egészet én fizetem, de nem szoktunk túl nagy és drága dolgokat venni szerencsére, szóval ez nem vészes, hogyha nem felezzük el. Személyes kiadásokra pedig 2653 forintot költöttem. Én azt elfelejtettem említeni, hogy azért fizettem ilyen keveset a DM-ben, mert felhasználtam, amik voltak így az Active Beauty számlámon pontok, úgyhogy 15 000 forint helyett csak ilyen 5 vagy 6 000 forintot kellett fizetnem. Igen, 5305 forintot, és vettem egy pár dolgot, ami ilyen személyes kategóriában van, smink, termék, meg arclemosó, sminklemosó, ilyen nagyon alap dolgokat, úgyhogy 2653 forint volt, amit költöttem erre. Kávéra 3870 forintot költöttem, ez a barátnőmmel volt a Freyben egy kávézás, illetve ittunk limonádét is, és ő hívott meg a kávéra, én meg őt limonádéra, úgyhogy szerintem csak ennyi volt, de mindjárt megnézzük. Igen, csak ez volt a Freyben. Étteremre 7900 forintot költöttem, ez szerintem csak a belódzó volt. Igen, így van. Voltunk a belódzóban, természetesen pestós tésztát ettem. Elképesztően finom az a belódzós pestó. Egyszer megpróbáltam tavaly készíteni én is, mert valaki, azt hiszem Redditre felrakta a receptet, illetve az arányokat, ahogy készítik, és amúgy nem volt rossz, tényleg hasonló volt, de az a belódzós, szerintem a tészta is nagyon finom, illetve én biztosan nem raktam bele 1 liter olívaolajat, mint amennyi kb. Ahhoz kellett. Nagyon-nagyon sok olívaolaj van rajta, ami mondjuk nem túl egészséges, de nagyon finom. Mármint, hogy a mennyiség az olívaolajnak, nem maga az olívaolaj. Nagyon még egyszer nem mondom, hogy olívaolaj. Szóval nagyon finom a belódzós pestos tészta. Ha még nem próbáltátok, akkor mindenképpen ajánlom. Úgyhogy ott voltunk egyik este a párommal, és ezt szépkártyával fizettem, úgyhogy azért lett erre a hónapra ilyen magas a szépkártyás költés. Szórakozásra 0 forintot költöttem, mert inkább ugye ettünk meg ittunk így ebben a hónapban. De szerintem, hogy valamikor elmegyünk moziba is, mert most egész sok ilyen érdekes film jött ki, ugye az Odüsszeia, meg a Pókember, bár egyébként az előzőeket sem láttam. Azt hiszem a Spider-Verse óta nem láttam. Szóval azt meg kéne hozni, de lehet, hogy valamikor elmegyünk moziba is azért majd. Megtakarításból költésben most elég sok minden van. Ruhákra 20.988 forintot költöttem, egyszer voltam a Hádában, illetve kétszer, mert most már úgy mentem be, hogy most már tényleg találok farmer rövidnadrágot, hát szerintetek találtam? Nyilván nem, de felpróbáltam egy csomó mindent, nem volt jó egyik se, bár egyébként azóta így kondis ismerősökkel is beszéltem, hogy ugyanaz a problémájuk nekük is, szóval nem velem van feltétlenül a baj, de továbbra is rövid farmer nadrág nélkül vagyok, úgyhogy folyamatosan ilyen kis ruhákban vagyok, mint amiben most is. Viszont találtam 2 ruhát a Hádában, ilyen 50%-os kedvezmény volt, úgyhogy 1500 forintért találtam darabját 2 kis ilyen ruhának. Úgyhogy ennek nagyon örültem, mert igazából így jobban szeretem, mint a rövidnadrágot, még akkor is, hogyha jó rám a rövidnadrág, így nyáron. Szóval az volt az egyik, illetve vettem végre egy másik edzős cipőt. Egy sima fekete Vans Old School cipőt szoktam használni a kondiba, mert annak elég lapos a talpa ugye az erőnléti edzéshez, így nagyon futni meg igazából kardiózni sem szoktam, bár kéne. És ami az előző volt, az hát már nem is tudom hány éve meg volt,
úgyhogy már elkezdett a műbőrbe vonat rajta foszlani, és hát nyilván ott mondtam, hogy na eddig és ne tovább, most már tényleg kell egy másik. Szóval nagyon örültem neki, mert a JD-ben volt rá kedvezmény, úgyhogy 26 000 forint helyett volt 18 000, és az utolsó pár volt a 37-es méretben, szóval éreztem, hogy ez egy jel, hogy meg kell vennem, úgyhogy ez volt ugye 17 990 forint, de egy pillanatra sem bánom, mert egyrészt szükségem volt rá, másrészt meg nagyon örültem, hogy végre találtam ruhákat. Szóval 20 988 forintot költöttem ruhákra. Amiben így cipőket is beszámolok, nem fogok külön cipőkategóriát csinálni. Szerintem azért ennyire nem kell lebontani. Ajándékokra 920 forintot költöttem, ez igazából már nem is emlékszem, hogy mi volt. Ja, igen, a párom nagymamájának vettem egy szörpöt. Ennyi volt, ezt csak átraktam, hogy ugye ne a bevásárlás keretünket növelje, de igazából kemény 920 forintot hagyhattam volna benne. Nagyon ezt nem részletezném. Egy szörpöt vettem neki. Ennyi. Egyébként azért nem lett több, mert végül apukámnak, illetve a párjának, mert mind a kettőjüknek most ünnepeltük a szünnapját, nem vásároltam semmit, így ebben az értelemben, illetve amit vettem képeslap, az már szombaton volt, szóval az már az augusztushoz tartozik, hanem olyan ajándékot adtam nekik, ami élmény, és majd amikor kitalálják, hogy mikor érnek rá, mert nagyon elfoglaltak, akkor lefoglaljuk, és akkor majd kifizetem, de nem akartam így pénzt adni, szerintem ez kicsit furcsa lett volna, úgyhogy majd amikor kitalálják, hogy mikor érnek rá, akkor majd kifizetem, és akkor nyilván akkor lesz itt költségként is. Akkor napszemüvegre 25 877 forint mínuszban. Ez azért, mert ugye a cégnél, ahol dolgozok, van ilyen szemüvegtámogatás, azt hiszem, hogy ez egyébként ilyen törvényi kötelesség, de nem vagyok benne biztos. A lényeg az, hogy van rá támogatás, úgyhogy feltöltöttem a számlát, amit ugye kértem a cég nevére. Olyan 34 000 forint volt körülbelül, amit fizettem, ugye a Lensmart oldaláról rendeltem szemüvegeket, például ezt is, ami rajtam van, és ebből 25 877 forintot állt a cég, szóval körülbelül 8 000 forintért, ha jól számolom, lett 4 darab szemüvegem, 2 napszemüveg és 2 sima szemüveg, szóval ennek tökre örülök, és egyébként egyik nap el is vittem 2 szemüveget, ami kicsit, hát így lecsúszott ugye mindig az orromról, pláne ebben a nagy melegben, meg sminke, stb. Eléggé könnyen lecsúszik, és kicsit beállítottam az egyik optikában, azt hiszem a Vision Expressben, mert az offotérben azt mondták, hogy mivel nem ott vásároltam, ezért nem fogják megcsinálni. Úgyhogy azt hiszem a Vision Expressben ott viszont nagyon kedves volt a hölgy, és beállította, úgyhogy már nem csúszik annyira, bár egyébként azért még így is egy kicsit lecsúszik. Úgyhogy amit mutattam, ilyen átlátszó szemüveg, az inkább ilyen itthoni, mondjuk ilyen vágós szemüveg, mert ugye a műanyag, nincsenek ilyen papucsok rajta, mint ezen, és hát így sokkal könnyebben lecsúszik. Na mindegy, utazásra 78 064 forintot költöttem, ez a pozsonyi szállásunk volt, mert végül úgy megyünk Palermóba, hogy először megyünk Pozsonyba, és következő nap megy onnan tovább a gép Palermóba, így jelentősen olcsóbb volt a repülő, mint hogyha közvetlenül megyünk. Szóval először megnézzük Pozsonyt, és akkor majd onnan megyünk tovább. Illetve ugye a szállást is ki kellett fizetni annak a barátunknak, aki foglalta, úgyhogy ezt mindig én fizettem ki először, és utána a párom odaadta nekem, ezért van 4 különböző tranzakció. Úgyhogy ez összesen 78 064 forint volt, tehát ez a palermói utazásunkhoz kapcsolódó szállás összesen. Otthon kategóriára 1400 forintot költöttem. Ja, igen. Igen, ez egy tepsi volt a Lidlben, illetve egy csomagválfa az Aldiban. Semmi nagyon izgalmas, de már szükség volt mind a kettőre. És végül vállalkozásra 10 785 forintot költöttem. Ez egyrészt 5000 forint volt, ami a kamarai hozzájárulási díj, vagy költség, vagy nem tudom micsoda, kamarai hozzájárulás, illetve az Etsy volt, amit ugye említettem, 5785 forint volt, forintra átszámolva ugye a nyitása. A könyvelőt pedig ugye utólagosan kell majd fizetnem, úgyhogy azzal mindenképpen kell terveznem, hogy 10 000 forint lesz havonta a könyvelő,
ami szerintem nagyon kevés ahhoz képest, amiket így láttam más könyvelőknél, és amellett, hogy ilyen alacsony a díja, mellette nagyon kedves is a hölgy, szóval nagyon örülök neki, hogy rátaláltam. Na de akkor lássuk is az augusztust, átmegyek erre a kerettervező oldalra, itt ugye már ki is választottam egyébként, úgyhogy megmutatom, egyébként ugye ez volt a július, és hogyha átváltok ide az augusztusra, akkor behúzza azokat a költségeket, amiket a beállítások fülön már korábban beírtam, hogy számolni kell velük. Például a páromnak ebben a hónapban lesz az ő napja, úgyhogy ezzel mindenképpen kell számolnom, illetve ugye a palermói nyaralásunk, és szeptemberben majd megyünk egy esküvőre, úgyhogy nem biztos, hogy kell rá másik ruha, viszont fel kell próbálnom azt a ruhát, amit évekkel ezelőtt az egyik unokatesómnak az esküvőjén vettem fel, mert attól tartok, hogy hátban vagy karban már nem férek bele. Na mindegy, szóval lehet, hogy arra is kell költenem, illetve ugye a könyvelőnek a 10 000 forintos díja, amit említettem, és a mikrofon, ami már itt van a kezemben, ez szerencsére nem lett egyébként 50 000 forint, csak 34 000 valamennyi, 35 000 forint mondjuk, úgyhogy ezt majd nyilván a következő hónap összefoglalásánál látjátok, és itt pedig látszik, hogy mennyi az, ami még megmaradt a hónapból. Menjünk is akkor végig, hogy mire mennyit tervezek. Egyrészt állampapírkamatokra 50.652 forintot írtam be. Ezt úgy szoktam egyébként beírni, hogy így a tranzakcióknál beírom, hogy ugye megvan hát így megnézem az államkincstáros mobilapban, vagy mobilkincstárban, szóval megnézem a mobilkincstárban, hogy ugye milyen esedékesség fizetések, tehát kamatok fizetések várhatóak, és akkor ugye beírom ide a dátumot, illetve hogy melyik papír, és ott van az is, ugye, hogy mennyit fizet. A diszkont kincstárjeknél úgy szoktam, hogy van ugye egy ilyen állampapír követő táblázatom is, és akkor ott kivonom a névértékből, mert ugye a névértéket fizetik ki, kivonom azt, amennyiért vettem, és akkor ugye a kettőnek a különbsége az az úgymond kamat, de ez nem kamat papíron, de olyan, mintha kamat lenne, tehát amennyit kapok igazából pluszban. Szóval ezeket így beszoktam ide írni, és akkor amikor megkapom, akkor beírom a kategóriát, illetve az alkategóriát, és akkor ilyenkor már ugye bele is számolja itt a bevételekhez. Én így szoktam ezt csinálni, de akkor menjünk is vissza a kerettervező oldalra. Úgyhogy 50.652 forint lesz összesen ebben a hónapban, amit kapok állampapírkamatokból, így nagyon egyéb bevételre nem számítok, illetve ajánlói bónuszokkal ugye nem tudok előre számolni. A szép kártya, hát ez valószínűleg marad a 21.900 forint. Ugye ez a kondi bérletemnek a díja, ami szinte biztos, hogy lesz. YouTube AdSense, hát egyelőre szerintem még nem nagyon lesz semmi, illetve ide Etsy-hez beírtam, hogy 316,69 euró. Ez egyébként azóta nőtt is, de szerintem ezt kitörlem egyelőre, mert még nem biztos, hogy ebben a hónapban ki fogom-e utalni az Etsy számlámról, szóval inkább ezzel nem terveznék. Úgyhogy ezt kitörlöm. A bérleti díj az marad ebben a hónapban is 65 000 forint, illetve a közös költség is ugyanannyi. A víz azt már ugye leolvastam elsőjén, úgyhogy a rámeső rész az 2100 forint lesz, illetve ugyanígy az árammal 2204 forint, a gáz az 0 forint, az internet az marad a rámeső fele 3730 forint, illetve a telefonom is marad 3000 forint. Nyugdíjra továbbra is 110 000 forinttal tervezek, remélhetőleg lesz ugye ajánlói bónusz, amit ugye a lejtírás számlában tudok felhasználni, illetve azt hiszem tegnap kaptam is egyet, úgyhogy valami 3000 forint már bejött. Megtakarítani ugye önerőre 100 000 forintot szoktam, ezt még mindjárt megnézem, hogy mennyi marad, mert lehet, hogy felemelem 150 000-re, illetve a vállalkozásba írok azért egy 50 000 forintot, hogy biztosan elég legyen. Tartozás apának az marad üresen, bevásárlásra akkor most 70 000 forintot írok mondjuk, mert azért azzal is számolok, hogy ugye nem leszünk itthon egy pár napig, szóval nem hiszem, hogy nagyon 75 000 forintot elérnénk. Közlekedésre mondjuk legyen 9500 forint, mert most voltam apukáméknál, ahova hévvel mentem, úgyhogy az 250 forint volt még pluszban. Kondi az maradt 21.900 forint. Banki költségek, hát nagyon remélem, hogy továbbra is nulla.
Háztartásra nem hiszem, hogy sok minden kéne, de legyen mondjuk 5000 forint. Személyes kiadásokra, hát legyen az is 5000 forint, nem hiszem, hogy sok minden. Szükséges lenne kávé, hát legyen ez is 5000. Étteremre, mondjuk a páromnak lesz szülinapja, szóval egy 15 000 mondjuk akkor beírok. A biztonság kedvéért, bár nem biztos, hogy étterembe megyünk, még meglátjuk, na mindegy. És akkor szórakozásra mondjuk beírok 10 000 forintot, de lehet, hogy nem is fogjuk használni, de meglátjuk. Megtakarításból költés, hát ruhára továbbra is remélem, hogy még azért sikerül a nyár vége előtt mondjuk egy rövid nadrágot találnom. Ajándékokra, megnézem, hogy mennyi. Itt ugye megtakarítás fülön meg tudom nézni, hogy mennyi az aktuális egyenleg. 30 000 forint. Hát lehet, hogy akkor mondjuk kéne ez hozzárakni. Mondjuk legyen egy 20, aztán maximum csökkentem, hogyha túl sok. Kötjük MyProtein. Hát kéne Jim Beamről rendelnünk, mert sem mogyoróval se datolja nincs. Úgyhogy legyen ez egy 25 000 forint, bár szerintem annyit nem fogunk felhasználni. Egészség nem. Hobbik, Shein, napszemüveg természetesen nem. Ezt egyébként majd ezt a napszemüveg kategóriát szerintem a következő évben, amikor ugye kitöltöm a tervezőt, akkor ki fogom venni ezt a kategóriát, és valamivel összevonni, esetleg egészséggel, vagy személyes alappal, valami ilyesmi. De egyébként az is lehet, hogy önerőbe rakom, vagy befektetem, nem tudom, mert nem hiszem, hogy a következő hónapokban, vagy akár években nagyon kéne új szemüveg, legalábbis remélem. Utazásra, hát mondjuk a 200 000 forintot megadom, bár nem biztos, hogy ennyire sok kell, azért így 4-5 napra. Autóra nem, otthonra nem hiszem, hogy nagyon vennénk bármit. Esküvő, hát a sajátunk biztos nem, de majd tényleg az jut eszembe, hogy ugye szeptemberben megyünk esküvőre, úgyhogy akkor szeptemberre kell majd terveznem ugye azért, amit így adunk az ifjú párnak pénzt, úgyhogy lehet, hogy ezt az ajándékok kategóriát egy kicsit emelnem kell, hogyha még marad a keretből, és akkor szeptemberben meg a másik felét. Személyes alapból szerintem nem fogok semmit költeni. Nyilván vésztartalék meg önerőre se azért ugrottam át. Vállalkozásra viszont a 10 000 forint könyvelő az biztos, és ugye a 35 000 forint a mikrofonra az is, úgyhogy akkor mondjuk az 50 000 forintot beírom tervnek, aztán meglátjuk. De ugye ezt nem a bevételekből vonja le, hanem ezt a megtakarításokból, tehát ez nem csökkenti azt, hogy mennyi marad így a hónap végére. Szóval 47 511 forint maradt még erre a hónapra, akkor valamit említettem, hogy arra még teszek félre. Ja igen, ajándékokba, ide 25 000 forintot mondjuk, szerintem egy ilyen 50 000 forintot szokás így fejenként azért adni az ifjú párnak, úgyhogy majd a másik felét szeptemberben, és akkor maradt még 22 511 forint, szerintem ezt így hagyom, hogy legyen egy kis mozgástér erre a hónapra, szóval igazából ez a tervem augusztusra. Már egy pár kategóriából költöttem is természetesen, ahogy láthattátok, illetve már befizettem a lakással kapcsolatos kiadásokat tegnap, szóval az is már megvan, úgyhogy kíváncsi vagyok nagyon augusztusra. Egyrészt így a pihenés szempontjából, másrészt pedig így a vállalkozás szempontjából szeretnék majd egy másik terméket is kirakni, de nem akarok semmit ígérni, mert láttuk, hogy mennyire sok idő volt az előző is, mire elkészült. Úgyhogy ha esetleg érdekel titeket, akkor a linket a leírásban találjátok. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit mondotok, hogy milyen a hangja a mikrofonnak, és hogy így jobban érthető, amit mondok. Nagyon remélem, hogy igen, mert egyébként nem szoktam túl hangosan beszélni, illetve mivel egy társasházban lakunk, azért nem is szeretek kiabálni, hogy ne hallják nyilván a szomszédok. Szóval írjátok meg kommentben, hogy tetszik nektek a mikrofon, mármint így a hangzás, mert remélem, hogy sokkal jobb, mint a telefonnal volt. Július egyértelműen jobb volt, mint június, de azért hozzátartozik az igazsághoz, hogy júniusban is nagyon sokat haladtam,
csak az nem volt ennyire látványos, mint a július. Nagyon köszönöm mindenkinek a támogatást, akár az ajánlói linkek használatával, akár hogyha vásároltatok a Tudatos Pénzügyi Tervezőből, illetve nagyon sok kedves kommentet, e-mailt, üzenetet is kaptam, szóval köszönöm szépen a támogatást, és tényleg remélem, hogy érdekesek és hasznosak ezek a videók nektek. Néha egy kicsit talán repetitív, hogy ugye ugyanazokat a költségeket mondom el, de hát ilyen a való élet igazából, hogy nem feltétlenül vannak mindig nagyon izgalmas dolgok. Na, mondjuk ebben a hónapban azért elég sok izgalom volt. Remélem, hogy hasznos és érdekes volt ez a videó. Ha igen, akkor nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a jövőben se hasonló tartalmakról, illetve ha van kedved, írj egy kommentet, hogy neked milyen volt július, van-e valami izgalmas terved augusztusra, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!